Nyíregyházi Egyetem figyelembe véve jogelőd intézményeit is 1914 óta folytat képzést Nyíregyházán. Az elmúlt időszakban olyan akadémiai és infrastrukturális fejlesztési programot hajtott végre, amelyek országosan is ismertté tették a nevét. Az intézmény 10 képzési területen végez kutatásokat és képez szakembereket. Kiemelt fontosságot szentel az intézmény a műszaki, informatikai, matematikai, természettudományos képzéseknek, melyek egy részét duális formában is tanulhatják a hallgatóink. Az egyetem nívódíjas épület együtteseiben a legmodernebb technikával, hallgatóbarát szemlélettel, pezsgő kulturális élettel találkozhatnak a tanulni vágyók. A hallgatók számára igénybe vehető multimédiás eszközök piacképes, gyakorlatorientált képzést biztosítanak, megteremtik a kulturált, széles körű tudásszerzés feltételeit. A hallgatók és az ide látogatók részére egész évben igénybe vehető az uszoda, a fitnessterem, az atlétikai csarnok, illetve sportpályáink. Az intézmény parkja különleges mikroklímával ideális hely a pihenésre. Szórakozóhelyek, fesztiválok, kulturális programok, koncertek várják az ide jelentkezőket. Hallgatóink számára jól felszerelt, modern, magas komfortfokozatú kollégiumi férőhelyet biztosítunk. A pedagógus képzésben tanuló hallgatóink számára a gyakorló iskolánk biztosítja a gyakorlati tapasztalatszerzés lehetőségét. Kapcsolatban vagyunk a régió legnagyobb közintézményeivel, gyáraival, szervezeteivel, ezen együttműködések, képzéseink megújításában, az itt szerzett diplomák értékének erősítésében is segítenek. A Nyíregyházi Egyetem meghirdetett képzéseit megtalálod az egyetem honlapján. Kövess bennünket Facebookon is. Nyíregyházi Egyetem. Generációk tudása, generációk óta. Széchenyi 2020. Készült Magyarország kormánya megbízásából, az Európai Unió támogatásával.